Sziasztok! Képzeljétek el, hogy egy nyelv nem csak szavakból áll, hanem valójában képekből. Most megmutatom, hogyan építkezik a magyar nyelv úgy, mintha a Lego kockákból rakna össze egy egész világot. Tartsatok velem, izgalmas lesz! Na, és mi lenne, ha egy nyelv pont úgy írná le a világot, ahogy látja? Ahelyett, hogy bonyolult, idegen szavakat venne át, egyszerűen csak leírná azt, ami a szemünk előtt van. Hát a magyar pontosan ezt csinálja, mutatom is hogyan. A magyar nyelv logikájának a zsenialitása az egyszerűségében rejlik. Az egész úgy kezdődik, hogy a nyelv körülnéz a világban, és kiválaszt két tök egyszerű dolgot. Két alapvető, könnyen felismerhető elemet. Gondoljunk rájuk úgy, mint két egyszerű építőkockára, két Lego darabra. És akkor jön a varázslat. Ezt a két elemet, bum, egyszerűen egymás mellé teszi. Majdnem, mint egy matek feladatban. És itt jön az aha pillanat. Lássuk a képletet. Van egy szemünk, és van egy üvegünk. Ha ezt a kettőt összeadjuk, mit kapunk? Hát persze, szemüveg. Ennyire egyszerű. Logikus, nem? Oké, ez eddig tiszta, de nézzük meg, hogyan működik ez a szómatematika a gyakorlatban, a nyilvánvalótól egészen a költői megoldásokig. Jöjjön egy igazi klasszikus. Na, ezt szerintem mindenki ismeri. Mit látsz, ha ránézel egy vízilóra? Hát egy hatalmas, lószerű állatot, ami a vízben van. A magyar nyelv nem bonyolította túl, fogta a vizet, fogta a lovat, és kész is volt a víziló. És itt látszik igazán, mennyire másképp gondolkodik a magyar, mondjuk az angolhoz képest. Az angol fogta a görög hippopotámuszt, amit valljuk be kell magolni. A magyar meg mit csinált? Azt mondta víz plusz ló. Ha ezt a két szót ismered, már érted is. Zseniális. Jó, nézzünk egy másik pofon egyszerű példát. Van egy kendőd, amit a zsebedbe teszel. Mi lesz belőle? Hát zsebkendő. A funkciója, a helye, minden benne van a nevében. Tiszta sor. És ami a legjobb, hogy ez a logika simán működik az új dolgoknál is. Amikor meglátták az égen azt a hatalmas lebegő valamit, mihez hasonlították? Egy hajóhoz. És hol van? A levegőben, vagyis a légben. Így lett belőle léghajó. Teljesen logikus. Na de most jön az, ahol a dolog igazán, de igazán izgalmassá válik. Mert a magyar nyelv nem áll meg a sima tárgyaknál. Nem. Ugyanezzel a logikával képes leírni a mozgást, a dinamikát, sőt még a költészetet is. Itt van például a napraforgó. Mit csinál ez a virág? Egész nap forog, de merre? A nap felé, vagyis napra. Látjátok? Nem csak egy név, hanem egy mini történet arról, mit csinál a növény. És akkor jöjjön a személyes kedvencem, ami szerintem mindent visz. Amikor vezetsz, és hátra akarsz nézni, mit csinálsz? Visszapillantasz, és mire használod azt a kis tükröt az autóban? Hát arra, hogy visszapillancs. A tárgy neve, maga a cselekvés, visszapillantó. Hát nem zseniális. Maga a mozdulat van benne a szóban. A magyar nyelv nem csak azt mondja, hogy ez egy tárgy, hanem azt is, hogy mit csinálsz vele. A mozgás bele van kódolva a nevébe. Ez a csúcs. Jó, ez mind szép és költői, de miért fontos ez neked, aki épp magyarul tanulsz? Azért, mert ez a rendszer nem csak egy érdekesség, ez egy igazi szupererő, egy ajándék a nyelvtanulóknak. Hogy miért? Hát először is sokkal kevesebb szót kell bemagolnod. 2. Ha látsz egy ismeretlen szót, nagy eséllyel ki tudod találni a jelentését. És a legfontosabb, az egész nyelv sokkal átláthatóbbá válik. A tanulás pedig nem magolás, hanem egy kreatív játék, egyfajta legózás lesz. Persze, valaki mondhatja, hogy az angolban is van football, vagy sunglasses, és ez igaz. De a hatalmas különbség az, hogy a magyarban ez nem a kivétel, hanem a szabály. Ez egy alapvető gondolkodásmód, ahogy a nyelv a világot látja.
No, és most, hogy értjük ezt a logikát, jöjjön a legjobb rész. Itt az idő, hogy te is beszállj a játékba, és elkezd építkezni a magyar nyelvvel. És tudod, mi a legjobb az egészben? Hogy nem a nulláról indulsz. Ha már ismersz pár magyar alapszót, akkor a képesség az új szavak alkotására és megértésére már a zsebedben van. Szóval, játsszunk egyet. A feladat pofen egyszerű. Először is keres 2 magyar szót, amit már ismersz. Második lépés, csak tedd őket egymás mellé. És végül, harmadszor nézd meg, milyen új képet építettél. Lehet, hogy egy létező szót kapsz, lehet, hogy egy vicces újat. A lényeg a kísérletezés. Úgyhogy a kérdés, amivel itt hagylak titeket, a következő. Most, hogy a fejetekben van ez a vizuális logika, ti milyen új képet fogtok építeni legközelebb a magyar nyelv Lego kockáiból?